az ENSZ alapokmánya szellemének megfelelően igaz barátságban kíván élni szomszédaival, nemzeti forradalma vívmányainak megszilárdítását és továbbfejlesztését óhajtja, annélkül, hogy bármelyik hatalmi csoportosuláshoz csatlakozni. Ez a hősi küzdelem tette lehetővé, hogy népünk államközi kapcsolataiban érvényesítse alapvető nemzeti érdekét, a semlegességet. Felhívással fordulunk szomszédainkhoz, a közeli és távoli országokhoz, hogy tartsák tiszteletben népünk megmásíthatatlan elhatározását. Most valóban igaz az a szó, hogy népünk olyan egységes ebben az elhatározásában, mint történelme során talán még soha.